dame i gospodo, povodom ove svečane prilike. Hvala vam što ste svojim prisustvom ulepšali naše veče. Ovom manifestacijom pomažemo 4-godišnjem Ivanu Filipčevu, koji boluje od paralize, u prikupljanju novčanih sredstava za delfin terapiju. I u ime roditelja, hvala vam lepo. Szeretettel köszöntöm a hölgyeket és urakat ezen a szép ünnepen, akik megtisztelnek bennünket jelenlétükkel, és akiknek köszönettel tartozunk, hisz nem csak együtt ünnepelünk, hanem Filipcsev Iván Parízisban szenvedő 4 éves kisfiú delfinterápia gyógykezeléséhez járulunk hozzá. A szülők nevében is nagyon szépen köszönjük. Sponzori večerašnjeg bala su a mai ünnepnap támogatói: Štamparija Proleter Bečej, Proleter nyomda Óbecse, Agota Rauški grafički dizajner, Rauški Ágota grafikai tervező, DOO Agromag, Agromag Kft, Tod Promet, Optika Visus, Visus Optika, Papterm, Agroprodukt Šinković, Agroprodukt Šinković, Kozmetički i wellness centar Marta i Čila, Márta és Csilla kozmetikai és wellness központ, VV Market, Bečej Promet, a Bečej Promet, Poslatičanica Zserbó cukrászda, Apoteka Higia gyógyszertár, Narodna biblioteka Bečej, az Óbecsei Népkönyvtár, Restoran Panorama, a Panoráma étterem, Cvećara Ikebana, Ikebana virágüzlet, Pekara Aleksandra, Alexandra pékség, Cvećara Leptir, a Leptir virágüzlet, Zlatara Lastović György Dušica, Lastović György és Dušica ékszerész, Goldes Serbia, Maser i Reiki majstor Izabela Milovanov Izabella masszőr és Reiki mester, pisac Julija Teleki Júlia írónő, Friserski salon Gabriela Majstorović Gabriela fodrászszalon, Mađarsko kulturno-umetničko društvo Petőfi Sándor, a Petőfi Sándor Magyar Kultúrkör, Kozmetički salon Žužana, Kozmetikai szalon Zsuzsanna, Gabriela Vas Gabriella, Erika Becskei Erika, Dnevni list Magyar Szó, a Magyar Szónapilap, Novinar Rózsa Fehér Rózsa újságíró, Robert Dudás Robert, Radioaktív Bečej, az Aktív Rádió Óbecse, Kelemen Mészáros Kelemen Kemi, Radio i televizija Ada, az Adai Rádió és Televízió. I u ime roditelja hvala vam lepo. A szülők nevében is nagyon szépen köszönjük. Dozvolite mi da pozdravim za mene dragog gosta koji iz Mađarske Hudmaze Vašarhe je došao u rodni grad Bečej, muzičkog direktora i tonskog tehničara najveće medijske kuće u županiji Čongrad, Radio 7, iz Hudmaze Vašarheja, Roberta Dudaša. Pozdravljam te, Robert. Engedjék meg, hogy számomra egy nagyon kedves vendéget üdvözöljek, aki Magyarországról, Hódmezővásárhelyről hazalátogatott szülővárosába, Óbecsére, Csongrád megye legnagyobb médiumának, a Hódmezővásárhelyi Rádiók 7 zeneigazgatóját és hangmérnökét, Dudás Robertet. Üdvözöllek, Robert! Dame i gospođe, kako je Richard Wagner rekao, muziku života daju žene, koje iskreno, bez ikakvog predrasuda prihvatilo u sebe sve stvari, da preko emocija naprave ih lepši. És asszonyok. Ahogyan Richard Wagner mondta, az élet zenéjét a nők adják, akik őszintén, minden feltétel nélkül magukba fogadják a dolgokat, hogy érzéseiken át szebbé alakítsák át azokat. Drága hölgyeim, boldog nőnapot kívánok! Svečani govor će nam održati žena koja je ovih dana izdala svoju 4. knjigu. Ona je preživela rat kao i mnogi drugi, bila je više puta u ruci smrti, koja je legla ispred autobusa da bi odbranila omladinu, da ne bi otišla još jedna generacija u novi rat. U Skupštini autonomske pokrajine Vojvodine, u prisustvu 100 muškaraca, progovorila je na svom maternjem jeziku mađarskom. Borila se i još uvek se bori za žene, za pravdu i za mir. Bila je hrabra i hrabra je. Nije se bojala i ne boji se. Uvek je izgovorila to što je osjećala i osjeća, što je mislila i misli. Žena koja se uvek smeje, koja stoji sa 2 noge na zemlji. Ona je primer za žene. Vodila ju je snaga, ljubavi kroz život i još uvek je vodi. Pozdravljamo našeg velikog borca za mir, Juliju Tenek.
Nőnapi köszöntőt mond egy hölgy, aki a napokban jelentette meg imád 4. könyvét. Aki átélte a háborút, mint sokan mások, aki többször volt a halálmarkában, később a fiatalokért feküdt a busz elé, hogy ne vigyék őket, az új generációt, egy újabb háborúba. A tartományi képviselőházban férfiak százai ellen szólalt meg anyanyelvén, magyarul, harcolt és harcol a nőkért, az igazságért és a békéért. Bátor volt és bátor. Nem félt és nem fél. Kimondta és kimondja, amit érzett és érez, amit gondol és amit gondol. Aki mindig mosolyog, 2 lábbal áll a földön. Egy nő, aki mer és mer. Példamutató. A szeretet ereje vezette és vezeti életében. Üdvözöljük Délvidék békeharcosát, Teleki Júliát! Valóban nehéz sorsom volt. A halálmarkában voltam, mint ahogy Gabriella mondta. De a Jóisten úgy akarta, hogy életben maradjak, és élek. Én mindent megtettem azért, hogy ne legyen háború, mert én tudom azt, hogy mi az, amikor valaki hajlék nélkül marad, amikor apa nélkül marad. Ezért küzdöttem, hogy az én gyerekeim ezt ne érjék meg. Nagyon sokat gondolkoztam azon, amikor, hogy volt édesanyámnak annyi ereje, hogy ott maradt, a férjét kivégezték, ott maradt 4 gyerekkel, és nem roppant össze. Végül, amikor 90-es háborúban elvitték az egyik fiamat, az már kiskatona volt, elvitték a másikat tartalékosnak, hogy ne roppanjak össze. Kimentem az utcára, összeszedtem az édesanyákat, hogy emeljük fel a hangunkat a háború ellen. Mert csak egy nő, csak egy édesanya, vagy egy feleség tudja azt, hogy mit jelent, ha elviszik a férjét. Csak a nők merik kinyitni a szájukat és harcolni a békéért, a hazáért, a családért. Nő nélkül nem lehet családi béket. A nő az, aki összetartsa a családot, aki harcol a gyerekeiért, harcol a családjáért. Képviselő voltam 8 éven keresztül, pont akkor, amikor dúlt a háború. És kimertem menni a mikrofon elé és magyarul szólalni, hogy ne vigyék el a gyereket katonának, hogy ne legyen háború, ne legyen erőszakos mozgósítás. És akkor a szerbek lassan fölálltak és kimentek. Nem bírták hallgatni azt, hogy én magyarul szólok. Egy párszor ezt úgy eltűrtem, aztán csak annyit mondtam nekik, hogy látszik, hogy milyen a politikai kultúrájuk, és lassan-lassan leültek. Nem az a fontos, hogy hány százalék nő van a parlamentben, hanem az lenne a fontos, hogy az esélyegyenlőség meglegyen, hogy minden nőnek legyen esélye a munkához, a politikához, ha úgy akarja, ha van neki tehetsége, akkor legyen neki meg az esélye. Ne a százalékot nézzük, hogy hány százalék van a parlamentben, a tehetség a fontos, nem a százalék. Tehát nem elég az, hogy ott itt valaki parlamentbe és felemeli kezét, hanem az lenne fontos, hogy harcoljon a jogokért, harcoljon az igazságért, a jobb életért, nem pedig csak, ahogy a pártom mondja, hogy most emeljük fel a kezünket és felemeljük a kezünket. Én bízok abban, hogy a fiatalság, a mostani fiatalság talán szebb jövője lesz, mint ami nekem volt, meg biztosan, hogy szebb is lesz, de bátornak kell lenni, és felemelni a szavukat a jogért, az emberi jogért. Én nagyon sokat küzdöttem azért, hogy ne legyen háború, és azt mondják, hogy békeharcosa. Nem akkor kell küzdeni békért, amikor háború van. A békét meg kell őrizni. A békért ki kell állni, föl kell emelni a szavukat minden nőnek, minden asszonynak, hogy ne legyen háború. Elég volt a háborúból, elég volt a II. Világháborúból, elég volt a 90-es években a háborúból, bár nem itt dördültek a fegyverek, de mi gyerekeinket vitték el katonának. Én nem tudtam a fiamról, hogy teljes hónapig, hogy hol van. Soha nem kívánom senkinek azt az érzést, amit én átéltem, és nem csak én, hanem nagyon sok édesanyja itt Vajdaságban. Tehát föl kell emelni a szavunkat, és nem kell félni, hanem bátornak kell lenni. És ha még egyszer ne adj Isten megtörténne, hogy megint lenne sorozás, hát ne engedjük a férjeinket, és ne engedjük a fiaikat, hogy háborúban menjenek. Hát nagyon szépen köszönöm, hogy meghallgattak, és köszönöm külön Gabriellának, hogy megadta a lehetőségét, és azokat a szép szavakat, amit mondott rólam. Köszönöm szépen, és jó szórakozást!
Za dobro raspoloženje ove večeri pobrinut će se vođa orkestra Novosadskog radija Gyula Toll i Kelemen Mészáros. Az est vendégei Toll Gyula, az Újvidéki Rádió primása és Mészáros Kelemen Kemi szórakoztatja. Na gitari svirat će Tivadar Miletić, zatim plesače folklorne sekcije Mađarskog kulturnog društva Petef i Šandor. Od članova folklorne grupe Mađarskog kulturnog društva Petef i Šandor ćete vidjeti igre iz sela Mađar Böd u rukovodstvu Aniko Česak-Hočik i Balaš Česak. Igraju Franciška Kovač, Jonaš Kovač, Aniko Česak-Hočik i Balaš Česak. Ali pre toga sledi otvarajući ples današnjeg bala. Želimo vam prijatan provod. Miletić Tivadar gitáron játszik, majd következik a Petőfi Sándor Magyar Kultúrkör néptáncos csoportja. Magyar bődi táncokat láthatnak Cseszák-Hočik Anikó és Cseszák Balázs vezetésével, táncolnak Kovács Franciska, Kovács Jónás, Cseszák-Hočik Anikó és Cseszák Balázs. Előtte azonban fogadják szeretettel a Petőfi Sándor Magyar Kultúrkör társas tánccsoport bálnyitó keringőjét. Jó szórakozást kívánunk! Ti si ga upoznala ljetnje večeri. On te poljubio dok more se pjenilo i ti si se zaljubila, mada nisi htjela to. Znaj, ljeto je valjivo, a srce ti zavodljivo. Kući kad si došla ti, znala si da si u zabludi.
Deus moršum. Od sreće sva si blistala.
sem bánja, úgyis én leszek a áldja. Egy-két csókot szégyre tőlem kívánni, a csókon a végén néz kívánni. Én sem bánom, meg ő sem bánja, úgyis én leszek a lánya. Vége, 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 már elmúlott a nyár. A mi szerelmünknek is régen vége már. De ide, gyere ide, rózsám, a te szívednek mindig hozzá. De ne csodasson, már a szívednek csodasson. Ide, gyere ide, rózsám, a te szívednek mindig hozzá. De ne csodasson, már a szívednek csodasson. Sok közeles kárja, édesen csak te lesz a papád, boldogságodnál talál. Ide gyere, ide század, csak közeles kárja, édesen csak te lesz a papád, boldogságodnál talál. Az első szó olyan, mint egy álmodás. Az első szerelem, legfeljebb készfogás. Az első szerelem, még szabad idő. Az első szerelem, mint halálig elkísér. És néhány újabb sikerlista szintén kéne még, hogy megismerjük minden egyes külön vélemény. Na, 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 na. Hirdetés a reklámoknak, nagyon kéne még, s egy újabb, mely az utóbbinak csinálj hírverét. Csak ösztönzés, hogy készüljön a jövő nemzedék, és hozzá néhány jó tanács, ne a túlzásoktól véd.
csinál. Józsi bácsi, hát mit akar velem csinálni? Talán vélem akar állni, a nyosszójára akar mászni. Picike kis földrényből a fazegot akar csinálni. Sárga rigódalás részem, jaj de dolga ki részem. Részeg hétfő, részeg kedden, részeg egész éven. De van nekem szerető egy néha, mint az égen a csillag. Szőke kis fekete valaha, mint szememben kacsingat. 100 felé nevetnek, 100 kisanynak, még egyet szembetér. Szombaton egy kicsit ügyleg, nem veszi azt észre. 100 felé nevetnek, 100 kisanynak, még egyet szembetér. Szombaton egy kicsit ügyleg, nem veszi azt észre. Ötször, hatszor, hétszer, nyolcszor, kilenc.
máshova játszhatni. 5-8-7-8-9-ig lenni, majd ha nékem sok pénzem lesz, felülök a repülőre. Úgy én szállok, mint a pecske, de lassan a levegőben. Ha nem így járok, várom a világ, így a sok pénzt, amit költök rá. Én a sok pénzt nem sajnálom, csak te légy a kicsi három. Ha nem így járok, várom a világ, így a sok pénzt, amit költök rá. Én a sok pénzt nem sajnálom, csak te légy a kicsi három. Felutazom Budapestre, vásárolok sok szép mindent az én drága kedvesemre. Veszek az ujjára aranykarikát, a kicsi lábára sejtharisnyát. Lesz a rózsám olyan urikám, hogy a világ megcsodálja. Veszek az ujjára aranykarikát, a kicsi lábára meg sejtharisnyát. Lesz a rózsám olyan urikám, hogy a világ megcsodálja. De nálam házam tetején rászállott a cinege, cinegehessek a cinege. De lesz a házam teteje, de ha lesz a kard, mi lesz vége? Sárga lábú cinege, cinegehessek a cinege. De lesz a házam teteje, ha lesz a kard, mi lesz vége? Sárga lábú cinege, cinegehessek a cinege.